It still sounds like a Hungarian orchestra. By that I mean many orchestras have a similar sound. It's become an international, universal sound for great orchestras. Of course there are differences, but the Hungarian State Opera is much different, really. You can find colours inside. This is what interests me. Kivételes koncert az operában, hosszú percekig tart az állva tapsoló közönség elismerése. Ilyen sikert sepert be az OPERA Zenekara és énekkara, egy kiváló kolumbiai gordonkaművész Santiago Canon Valencia és a kivételes karmester David Coleman, aki az Aranykor Angol elegancia című koncerten angol szerzők, így Britten, Elgar és Holst ikonikus műveit is vezényelte, saját műve a Celebremus mellett. A Celebremusszal a szerző az opera együtteseit ismerte el, amelyekhez hosszú évek közös munkája köti. Courageous is a good word because people can misunderstand if you're not careful. In COVID, I wrote a piece called Gloria Mundi, where I combined all of the world's national hymns in one piece. So for me, just to combine two wasn't so difficult. I gave the Hungarian words to the Hungarian hymn. But I didn't give any words to the English one. It's played in the orchestra. So we start with our own music inside, entwined, and then it opens the door to the program to speak. That was my idea. Átérzem azt, amikor az ember úgy igazán hozzászokik egy társulathoz, az a hangzáshoz, és úgy érzi, hogy kezdi ismerni őket, a belső titkaikat, hogy mi az, amitől ők másak, másképpen jobbak, mint mondjuk Európa többi kórusa vagy zenekara, akkor bátorságot merít ebből, és úgy érzi, hogy valahogyan ezt zeneszerzőként ki kell fejezni a számukra. Én szerintem David Coleman is valami ilyesmire gondolt. A második mű Benjamin Britten változatok és Fuga egy Purcell témára című darabja. Külön-külön szerepeltet minden hangszercsoportot, ami szimfonikus művekben ritka. Let's talk about Britten. I mean, he's a genius. He wrote this piece to introduce children to the orchestra. Because he's a genius, he wrote a piece of music which is just fantastic. I met him several times at Dartington Hall, which is a very special college in England, and I had many conversations with him. He was a man you could talk as easily as we are talking now. So humility I learned from him. Huge humility and genius. Elgar émoll Gordonka versenyében az angol táj iránti szeretet és a háború tragikuma keveredik. Santiago Canon Valencia kolumbiai gordonkaművész hibátlan technikával és a maestróval egyetértésben játszott az első rész végén. Nunca habíamos tocado antes juntos, no nos conocimos personalmente, pero tenemos mucha como similitud en cómo vemos esta obra, entonces eso es un punto también importante. A szünet a filmzeneirodalom előfutárának készítette elő a terepet. Így kezdődik a darab, és
olyan kicsi hang, ritmus, csak ritmusokat, mindenki ugyanazt a ritmusokat játszik, ez olyan, mint Star Wars. Holst Planéták című művében az opera zenekar dinamikai átfogására, ritmikai képességeire vagy a kórus szavak nélküli misztikus hangzására is mutatott példákat a karmester. If you listen to any film, any big film, after Holst wrote, they've all taken music from him. Da-da-da-dum-bum. James Bond is there, all the big film composers, and of course Holst was first. Because there was no film music of that type when Holst wrote it in 1919. It's a wonderful orchestra, and it has its own colours, especially the strings. The colours they produce you don't hear in other orchestras. And also the winds, and the brass too, all the sections of the orchestra. Most következzék valami hasonló, de mégis más. David Coleman egy másik, az opera zenekari művészei számára írt darabjának részlete zeneszerzői kommentárral. A Dancing Percussion először 2024. június 28-án hangzott el, és került rögzítésre az opera színpadán a zenekar ütőegyüttesének előadásában. A művegy tételének részletét hallhatjuk, láthatjuk most. Alatta David Coleman kommentárjával. The piece I wrote for percussion challenged the percussionist, and they made a fantastic recording. I was so impressed. They were brilliant. The rumba, the third movement, is like a song. Like somebody singing a calypso, or it's a rumba. And so they should take the vocal line is like an aria. They're hearing a song, a popular song really, as well as an aria. Popular music, wherever it is full of rhythm. And the only big difference for me, or one of the big differences between, let's call it classical music and pop music, is that in pop music you always hear the beat. In classical music it is always there, but you don't always hear it.